farkas és a 7 kecskegida. Volt egy öreg anyakecske, s annak 7 gidácskája. Úgy szerette őket, ahogy csak anya szeretheti a gyerekeit. Egyszer eleségért készült az erdőbe, összehívta a gidákat, és így szólt hozzájuk. Kedves gyerekeim, kimegyek az erdőre, vigyázzatok, óvakodjatok a farkastól. Ha beengeditek, szőröstül, bőröstül fölfal benneteket. Furfangos állat a farkas, még azt is megteszi, hogy idegen bőrbe bújik. De ha jól figyeltek, reszelős hangjáról, fekete mancsáról nyomban ráismertek. Vigyázzunk, édesanyáskánk, hogy is ne vigyáznánk, mondták a gidák. Elmehetsz nyugodtan. Erre a kecskemama búcsút vett tőlük, és elindult az erdőbe. Alig telik el egy 4 óra, kopogtatnak az ajtón, s valaki beszól. Nyissátok ki, kedveseim, én vagyok itt, édesanyátok. Mindegyiteknek hoztam valami finomságot. Nem nyitjuk ki, kiabálták. A mi édesanyánknak kedves lágy a hangja, a tiéd meg csúnya, reszelős. Nem is édesanyánk vagy te, hanem a farkas. A farkas mordult egyet, bosszantotta, hogy így túljártak az eszén. Kapta magát, elszaladt a boltba, vásárolt egy jókora darab krétát. Minek neked az a kréta, ordaskoma? Tréfálkozott a boltos. Talán beiratkoztál az iskolába? De a farkasnak nem volt kedve a tréfához. Végigmérte a boltost úgy, hogy annak majd elhűlt a vére. Azt sem tudta, hogyan szabaduljon a kedves vevőtől. A farkas pedig megette a krétát, s attól egyszerre vékony lett a hangja, szinte maga sem ismert rá. No, gondolta, ez így jó lesz. Azzal visszament kecskékhez, megint bekopogtatott, s megint beszólt nagy mézes mázossal. Nyissátok ki, kedveseim, én vagyok itt édesanyátok. Hoztam mindegyiteknek valami jó falatot. De már annyira kívánta a gida húst, hogy nem tudta megállni, hogy benne lessen az ablakon, és szemügyre ne vegye a kívánatos pecsenyét. Éppen csak egy pillanatig tartott az egész, aztán már is lekapta a fejét, nehogy észrevegyék, de a mancsát meggondolatlanul otthagyta az ablakpárkányon. A gidák meglátták, és visszakiabáltak neki. Nem nyitjuk ki, dehogy nyitjuk, a mi édesanyánknak szép fehér lába van, a tiéd meg csúnya, fekete, nem is édesanyánk vagy te, hanem a farkas. A vén ragadozó dühösen körülszaglázta a házat, nincs rajta valahol rés, ami befurakodhatna. De még egy fiarepedést sem talált. Erre nagy mérgesen elszaladt a pékhez. Megütöttem a lábamat, kenj rá gyorsan egy kis tésztát. A péktől meg loholt a molnárhoz. Szórd be hamar liszttel a mancsomat. A molnár nem tudta mire vélni a furcsa kívánságot. Na, ez a hamis jószág. Megint rosszban töri a fejét, gondolta. Hímezett, hámozott, de a farkas rámordult. 1, 2, vagy nyomban fölfallak. A molnár megijedt, nem teketóriázott tovább, beszórta liszttel a farkas lábát, úgy, hogy az tiszta fehér lett. Akkor a rossz csont harmadszor is bekopogtatott a kecskéjék ajtaján. Nyissátok ki, kedveskéim, én vagyok itt édesanyátok. Találjátok ki, mit hoztam nektek az erdőből. Előbb mutasd meg a lábadat, szóltak odabent az óvatos kis gidák. A farkas nagy bátran föltette csirizes, lisztes mancsát az ablakpárkányra. Fehér volt, a kecske lába sem lehetett fehérebb. Erre a gidák nyugodtan ajtót nyitottak. Bezzeg megrémültek, amikor meglátták a dühös ordast. Ahányan voltak, annyifele menekültek. Az első az asztal alá ugrott, a második az ágyba bújt, a harmadik a kályhába, a negyedik a konyhába, az ötödik a szekrénybe, a hatodik a mosdótál alá, a hetedik meg a fali órába.
De a farkas megtalálta őket, éhes is volt, mérges is volt, egymás után mind bekapta. Csak a legkisebbiket nem lelte meg, azt, amelyik a fali órában rejtőzött. Mikor jól lakott, odébb állt, lefeküdt kint a réten egy fa alá, és elaludt. Nem sokára megjött az erdőből a kecskemama. Majd meghasadt a szíve attól, amit látott. Az ajtó tárva nyitva, asztal, szék, lórca egymás hegyén hátán, a mosdótál összetörve, vánkos takaró lehúzva az ágyról. Jaj, kereste a gyerekeit, de hiába. Sorra kiabálta a nevüket, de nem felelt senki. Végül, amikor az utolsót hívta, megszólalt egy cingár hangocska. Itt vagyok, édesanyám! Hol? Kiáltotta kétségbe esetten szegény kecskemama, és föl alá rohangált, szaladgált a romok között. Hol vagy, édes lelkem? Itt vagyok az órában, Cincogta a gida. A kecskemama fölágaskodott, és kiszedte az órából a csemetéjét. A többit siratta, ennek az egynek meg úgy örült, hogy csak úgy potyogtak a könnyei. Hát még akkor hogy potyogtak, amikor a legkisebbik gidától megtudta, mi történt. Azt sem tudta, hová legyen bánatában. Már azon volt, hogy neki szaladt keservében a világnak. Kifordult a házból, neki a rétnek. A kisgida meg sírva ríva a nyomában. Hát ahogy a rétre ért, szinte gyökeret vert a lába. Ott feküdt a farkas a fa alatt, és horkolt, hogy csak úgy remegtek belé az ágak. Az öreg kecske nézte, mint aki kővé dermedt. Addig nézte, míg észre nem vette, hogy valami fickándozik a farkas kövér hasában. Uram, teremtőm, csak nem az én szegény gyerekeim mozognak ott, gondolta. Hazaszalasztotta a gidát ollóért, tűért, cérnáért, aztán neki látott, és kezdte fölvágni az ordas bendőjét. Alig visszantott egyet, már is kidugta a fejét egy gida. Csak hogy látlak, édesanyám! Kiáltotta, s örömében már a nyakába ugrott kecskemamának, de az most nem ért rá az ilyesmire. Szaporán csattogtatta az ollót, metélte a farkas irháját, míg csak mind a 6 fia ki nem ugrott a bendőből, s ott nem táncolt körülötte. Mert hát a mohó fenevad egészben nyelte le valamennyit. Mikor mindnyájan együtt voltak már, s alaposan ki is örvendezték magukat, azt mondta a kecskemama, menjetek, keressetek jó nagy köveket, belevarjuk ennek a tűzre való állatnak a hasába, amíg alszik. A gidák egész halomkövet hordtak össze, aztán nekifogtak, s annyit tömtek az ordasba, amennyi csak belefért. Mikor a rakodással elkészültek, kecskemama sietve összevarta a farkas irháját. Észre se vette a gonosz, olyan mélyen aludt, meg sem moccant közben. Késő délutánig horkolt, akkor elfordult az árnyék, rásütött a lemenő nap, és fölébresztette. Ásított egy nagyot a koma, aztán föltápászkodott, hogy igyék egyet a kútnál, mert rettenetesen megszomjazott. Úszni akarnak a gidák, mormolta kedélyesen. Csak azt nem értette, hogy lehet ilyen átkozottul nehéz az a 6 gyengecsontú gidácska. Lépett egyet-kettőt, imbolyogva, mint a részeg, a kövek meg összekocoltak, és zörögni kezdtek a hasában. Mi zörög, bizörög, a hasamban mi görög? Azt hittem, 6 gidát nyertem, mégiscsak kőkocog bennem, dünnyögte bosszúsan, s alig várta, hogy egy jót kortyolhasson a jéghideg vízből. Áthajolt a káván, s abban a pillanatban a sok kő mind előre lódult a hasában. Fejes bukott a kútba, és szánalmasan belefulladt. A gidák a sövény mögül lesték, mi történt. Mikor az ordas eltűnt a kútban,
Nagy vidáman előszaladtak, körbefogóztak, nótára gyújtottak, azt énekelték. Kellett neked, kecske Gida, oda lettél, farkaskoma, me. És örömükben anyjukkal együtt körültáncolták a kutat.